Ferenc József 1866-ban Marosvásárhelyen született. Párizsi, müncheni és budapesti tanulmányai után 1901-ben Temesváron telepedett le, nagyjából itt alkotott élete végéig. Számos portrét, tájképet festett. Egyik legnagyobb munkája a Piarista templom freskóinak elkészítése volt. Bő 20 festménye a Temesvári Művészeti Múzeumban található, viszont munkáinak nagy részéről nem lehet tudni, hol vannak. Feltételezzük, hogy néhány képe magánszemélyeknél lehet. Egy készülő dokumentumfilmhez ezeket szeretnénk lefilmezni. Ha tulajdonukban Ferenc József kép van, vagy bármilyen információval hozzá tudnak járulni a film elkészítéséhez, írjanak a peter.keresztes@tvr.ro címre, hagyhatnak üzenetet a Körkép a Végekről Facebook oldalunkon, vagy felvehetik velünk a kapcsolatot a Román Televízió Temesvári Körzeti Stúdiójának bármely elérhetőségén.